2 koponyát. Konkrétan tudom, hogy azt hová tettük el. Egy újabb nyom a kápolna titkához. Édesapámmal mi földeltük el. De vajon megtaláljuk 40 év után? Ide volt kitérve az útra. Jesszusom. Ez teljesen mumifikálódott volt. Mit mondanak a megtalált csontok? Csilla, előrébb vagyunk? Hát annyiban tudjuk előrébb, hogy 2 egyén volt. A rejtély kezdett összeállni, de még hiányzott a legfontosabb bizonyíték. Ez csont? Ez az. Koponyából? Arra viszont nem számítottunk, ami ezután következett. Bármilyen csont itt nagyon fura fönt. Csak hogy a kápolna még tartogatott meglepetéseket. Folytassam egy picit a sorát a furcsaságoknak, mert ez viszont egy borda. Lesznek még ott meglepetések, amikre nagyon kíváncsiak vagyunk. És reméljük ti is. Bozót brigád. Ösvényt vágunk a múltba. Magyar Nándor. A titkos kripta rejtélye. Folytatás. Megkeressük, kiszabadítjuk, feltárjuk, hogy utána te is felfedezhess. A Bozót brigád örökségmentő kalandjait az Aktív Magyarország támogatja. Magyar Nándor határában eredetileg egy elfeledett kriptakápolnát jöttünk kiszabadítani a Bozótból. Odabent azonban emberi maradványokat találtunk, és ez minden tervünket megváltoztatta. A kápolnában mindössze egyetlen koporsó maradt. Ezt mint egy szardinás dobozt így kifeszegették, felbontották, felvágták, átvágták a bárdogot. A csontok és az előkerült tárgyak viszont egyre inkább arra utaltak, hogy nem egyetlen embert temettek ide. Fibula. Azt a mindeni. Csigolyadarab, ugye? Hát egy csigolya. Legalább 2, eddig úgy néz ki. Az első nyomok alapján egyikük Hódosi Bendelenke lehetett. Igen, az anyak, ez meg egy láb. De ki lehetett a másik, és kihez tartozhatott az érdemkereszt? Ezt az érdemkeresztet, ezt csak katonatisztek kaphatták. A beszakadt tető miatt a kápolna folyamatosan ázik és pusztul. Ezt is orvosolnunk kell. A küldetés folytatódik. Tartsatok velünk! Itt vagyunk a Magyar Nemzeti Múzeum Nemzeti Régészeti Intézetében, Csilla munkahelyén. Igen. Igen. Szia Csilla! Szia! Megmondom őszintén, hogy tök izgatott voltam, amikor jöttünk, mert már marhára kíváncsi vagyok, hogy mit sikerült a kis együtt összegyűjtött csontocskákból kisilabizálni. Szóval megpróbáltam kirakni a csontokat, de mivel nem egy egyénről beszélünk, ezért nem úgy raktam ki, ahogy ugye anatómiai rendben feküdne egy egyén, hanem próbáltam csoportokra osztani, hogy a különböző csontokból mennyi van, és így megállapítani, egy egyénről vagy több egyénről beszélünk. Bemosakszunk. Na. Ebből az egy lapockából, pontosabban a lapockának a formájából tudsz valamilyen következtetést levonni, hogy ez egy női vagy egy férfi lapocka? Sajnos nem, a lapocka erre nem a legalkalmasabb csont. Az életkor alapján azt lehet mondani, hogy idősebb volt, de az viszont látszik, hogy ez a 2 másik sarokcsont, ez méretben, ha úgy nézzük, egész hasonló. Szóval ezek valószínűleg összetartozhattak. De ebből csak 2 volt, vagy 3? Hát 3 ugye ezzel együtt. A csontokból ez az egyik legfontosabb bizonyíték, hogy több egyént találtunk meg. Érdekes, hogy ez megvan, de nincs meg hozzá a sípcsont. Ezek a látványosabbak tűntek el elsőnek, szinte biztos. Tehát ugye koponyát például nem látunk. Már van most egy olyan információnk, ami alapján valaki azt állította, hogy a 80-as években ők temették el a koponyákat. A koponya tud segíteni nekünk, szóval tudnánk igazolni, hogy ide tartozott vagy sem, mivel ez az atlasz, ez az, ami a koponyához illeszkedik. Nézzétek, így kell elképzelni. Igen. És ez az, ami igazából egyedül a koponya és a váz ugye illeszkedik, szóval ez az a csont, ami segít nekünk azt, hogy egy koponya ahhoz a vázhoz tartozik, vagy sem. Van köztük olyan, ami dominánsan férfi vagy női? Az a baj, hogy nem találtunk olyan csontot, ami ebben segítene nekünk sajnos. De talán a csontok nem igazolják, viszont a leleteknek egy része pedig igazolja azt, hogy férfi is volt oda eltemetve. Igen, ezért kell együtt nézni, amit találsz mindig, hogy mi az, ami összetartozik. És ha már itt vagyunk, átugrunk Gáborhoz, hogy megnézzük, mire engednek következtetni a tárgyi leletek. Itt van ez a 2 kis bőr
szíj darabocska, aminek a végén ugye ilyen nyílások vannak, és én nyilván laikusként arra tippeltem, hogy esetleg ennek valamiféle köze lehet a sarkantyúhoz, de szerencsére itt van a szakember. Néha hasznom is van. Nadrágtartónak a tartozéka. Nadrágtartónak a tartozékai. Ugye ezeken a korabeli nadrágokon a nadrágon voltak felvarva gombok, és abba bújtatta. És abba Tehát bújtatta sokkal be. elegánsabb volt, mint a csíptetős megoldás, sőt lényegében ez az eredeti elgondolása. Na, úgyhogy ha eddig esetleg nem voltunk benne biztosak, hogy itt egy férfi is el volt temetve, akkor most már tudjuk, hogy de. Itt vagyunk Magyar Nándorban, a Tikos kápolna mellett, és ahogy ide érkeztünk, így gondoltuk, körbe köszöngetünk, meg iszunk egy kis kávét, meg eszegetünk valami kis ezt-azt, amit hoztak magukkal a kollégák, de hát itt szó nincsen ilyenről. Nincs idő csevegésre, nincs idő jópofizásra, itt csak meló van. Mondjuk én még nem nagyon dolgozom, de hajrá, srácok! Nagyon fontos, hogy mindig legyenek lelkes emberek, de azt sem szabad elfelejteni, hogy a jelen lelkes emberei a jövő gerincsérvesei. Látszik egyébként, hogy pár héttel ezelőtti állapotokhoz képest is nagyon sokat nőtt a növényzet, csak ez a csalános, ez a bozótos van itt, amit mindenképpen el kell távolítanunk ahhoz, hogy hozzáférjünk a temetőhöz, illetve a bozót aljában található sírkövekhez, amiket szintén vissza szeretnénk állítani. Ezen a részen hát ugye egy gyors elsősegélyben kell majd részesítenünk a szakembereknek a segítségével ezt a tetőszerkezetet, mert hogyha ez így marad, akkor minden egyes nagynyári zápor tovább fogja áztatni. Ez már rövid távon is lehetséges, hogy a kápolnának a teljes pusztulásához vezet. És ami nagyon-nagyon fontos, az az, hogy az összes törmeléket kitalicskázunk, utána pedig átrostáljuk, hogy gyakorlatilag mindent megtaláljunk és mindent megmentsünk, amit csak lehet a maradványokból és a leletanyagokból egyaránt. Itt, amit lejártunk. Lejártuk, és akkor egy kaszanyon fel. Igen. Itt elkezded úgy, hogy csak egyre szemed. Jó. Itt nem mész végig, és az úton, ahogy ki van taposva. Felbőgnek a fűkaszák, és a 20 barnás fiúk már neki is ugranak a melónak. Feri, azt lehetett, hogy jössz egy nagyon picit segíteni? Nem minden dobok is el. Kivisszük ezt is. A brigád rövid idő alatt kiszabadítja a kriptakápolnát a bozót fogságából, és újra egy kis fény kerül erre az elfeledett helyre. Mindenhol ott van a szemét, amit mi szintén összegyűjtünk és eltávolítunk. Az önkéntesek munkája remélhetőleg segít megmenteni a Tikos kriptakápolnát. Az épületről évtizedekig, még korábbi tulajdonosa, az evangélikus egyház sem tudott. Mikor felmerülhet ilyenkor a laikus kérdés, hogy mégis miért talicskázzuk ki ezt a rengeteg szemetet a kápolnából? Hát azért, mert ebben a rengeteg szemétben még lehetnek csontmaradványok, lehetnek benne viseleti tárgyak, személyes tárgyak, vagy ezeknek a maradványai. Hát jó munkát! Csillájék régészeti módszerrel aprólékosan átcitálják a kápolnából kihordott, évtizedek alatt felgyűlt törmeléket. Felső örlőfog, igen. Minden előkerülő leletet kategóriák szerint különítenek el. Közben Gáborral mi is munkához látunk, és elkezdjük kilapátolni a kripta belsejét is. Megpróbálom úgy, hogy nem porolok annyira. Aha, hát ennyire sikerült. Érdekes, hogy én állandóan csontokat találok, de úgy tűnik, hogy cipő alkatrészeket. Lelet hátán, és Feri is jó hírt hoz. Néhány vacsolat ott van. Tényleg? Hol? Wow! Ez nem magától jött el idáig. Ez az, amit kerestünk. De jó. Megvan, ami miatt a legtöbbet sírtam. Gyönyörű, szuper, jól van, meg vagyunk. Pedig már szomorúan, de lemondtam róluk. Nézd meg, Abszolút, teljesen csodálatosak. szép állapotos. Gyönyörű állapotban vannak, és elképesztően jól néznek ki. Nagyjából így voltak egyébként, itt még látszik is Igen. rajta, hogy ez az eredeti, és ezzel meg is vagyunk, ez Egy csodaszép. abszolút jól rekonstruálható Ó. dolog lesz ebből. Nagyon örülök. Közben Csillájék is találtak valamit. Na, mit sikerült? Egy gyűrűt. De szuper!
Jaj, de jó! Gyűrűcskénk van. Hát Ez a második. ez nagyon jó. És ráadásul van rajta egy kis minta. Nem akarok butasságot mondani, de szerintem patrióta emlékgyűrű. Első világháború időszaka formájából ítélve jó lenne neki egy tisztítás, de nem lepődnék meg, ha ez egy patrióta gyűrű lenne. Na, szuper. Mire visszaadtam a gyűrűt és visszatoltam a talicskát a kriptához, Gábor egy újabb leletre bukkant. Ettől már tényleg egy kicsit irigylettem. Mit találtál most? És szerintem megvan a sapka. Megtalálta a sapkát, Tikos István nyugalmazott császár és királyi ezredes sapkáját. És ott van a sapkarózsa is rajta. Úristen, tényleg teljesen egyértelmű. Direkt nem nyúltam tovább hozzá, szerintem itt van az izzasztó, Aha, itt van a felső rész. igen. Próbálj, János, legyen a tiéd a megtiszteltetés. Várjál, azt mondja, hogy alá túrunk. Jó, egész jó megtartású, tehát nem lesz vele szerintem nagyon. Hát ez gyönyörű lelet. És milyen jó állapotban van, atya úristen! Teljesen szép. Ó, nagyon jó. Ó, hát ez nagyon durva. Hát tévedtem, nem bocskai. Nem? Ez kérlek szépen egy babmérő lesz. Tikos István, nyugalmazott császár és királyi ezredes fejfedője. Nagyon, nagyon szuper, nagyon szuper. És a csatlék, és ezt én találtam! Nem Gábor! A leletekből lassan kirajzolódik azoknak a története, akik a kriptában nyugodhattak. De magáról az épületről még csak töredékes információink vannak. Az biztos, hogy 1860-as, 70-es, 80-as években még nem állt a kápolna térképek szerint, és az ilyen katonai térképeken pont az ilyen kápolnákat mindig jelölik, mert ezek igen. alapján tudnak Ha eligazolni. mással nem egy kis keresztel. Igen, ez a terméskő is jellegzetesen két világháború közötti megoldás. Nagyon sokan várnak arra, hogy akkor kapjanak egy jó nagy adag pénzt, és akkor egyszerre neki lehet ugrani, és akkor nem végeznek el olyan dolgokat se, amit el lehet végezni egyébként pár tízezer forint. Komolyan mondom, hogy legszívesebben megölelnélek, csak főleg, hogy félreérted, de hogy valójában ez egy műemlékesnek a szájából, egy műemlékedelmi szakembernek a szájából ugyanazok a gondolatok, amiket mi szajkózunk, ez nagyon jó érzés. Ezzel azt akarod mondani, hogy hozzányúlhatunk a tetőhöz és befoltozhatjuk? Hát én azt kérném, hogy ez jó lenne, hogyha befoltoznátok, mert onnan kell kezdeni a dolgokat. Meg is vagyunk akkor. De ezt már be kell ásni, mert át fog ásni. Rábólintott! De be is kell. Minden oké, jöhetnek az ácsok! De be is kell ásni. Nem lesz bírság, nem lesz gond! És az ácsok jöttek is a felhívásunkra. Kicsit többen is, mint amire számítottunk, és mindenki önkéntesként. Erre tényleg csak egy dolgot mondhatunk. Nagyon hálásak vagyunk nektek, nagyon szépen köszönjük. Ez nem, hangsúlyozom, ez nem egy évtizedekre szóló beavatkozás lenne. Szükségmegoldásban gondolkodjatok. És akkor én azt gondolom, hogy 3, 2, 1 lépés indulj. Hogyha nem ázik, az már jó. A leggyakorlatilasabban gondolkodó ember hozott egy létrát is. Mindenki másnak bakot tartottam volna. Rögzítési pontokat nézzünk meg. Lehet, hogy majd kell darázsírtó. Darázs, az első 3-at kibírod, utána meg már mindegy. Mi a födém rajta? Mennyire van rossz állapotban? Csak ez a része rossz. Jó, ez egy jó hír, hogyha esetleg valaki nem hallotta volna, annyira nincs is szárállapotban amúgy idézőjel bezárva. Az eső kapta, itt szépen szét is szedte magát az anyagot. Nyilván ezek a szarufák így cserések lesznek. Valószínűleg célba lövöldöztek a torony tetejére, mert elég sok luk van rajta. Itt a környéken vannak ilyen nagyon nehéz sorsú fakopácsok, amik nagyon nehezen jutnak táplálékhoz, ezért a templomtornyaknak a bádog díszítő elemeit is általában meg szokták ütögetni. Az ácsok felmérték a tetőszerkezetet, az önkéntes munkát pedig végül az Extraalpin brigád vállalta el Varga Levente vezetésével, nem is akárhogyan. Gyakorlatilag tokkal, vonóval, anyaggel együtt meg tudnák oldani, akár egy teljesen új fedést is tudnának rá rakni, de a régi fedést kiegészítve ugyanilyen anyagokkal is rendbe tudnák hozni a tetőszerkezetet. Most itt tartunk. Találkozunk, és köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük még egyszer, köszi szépen. Köszi, sziasztok. Szia. Amíg a tető ügyét intéztük, Andrásék a Bauteamtől elkészítették az asztalokat és a padokat. Örök hála, fiúk!
Na, megjöttem. És ha most élesbe leszúrsz, és nem lesz ott, hanem odébb lesz? Hát akkor ne, rettetesen leiksz. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy onnantól kezdve teljesen hiteltelenné válsz. De hogy is nincs semmi gond, ne viccelj már. Semmi gond nincsen. Mert hogy most az a helyzet, hogy ugye Ildikónak van egy információja, egy elég konkrét információ arról, hogy annak idején ezek a csontok itt voltak, azt is tudja, hogy hol voltak, és azt is tudja, hogy hol vannak elviekben. Igen, a 2 koponyát, azt tudom, azt biztosan Mert tudom. hogy? 1984-ben édesapámmal mi földeltük el. Ide volt kitéve az útra. Jesszusom. Ez teljesen mumifikálódott volt a koponya. Ne. Úgyhogy azt konkrétan tudom, hogy azt hová tettük el. Rá 2 évre körülbelül, akkor pedig a Tikos Istvánnak a koponyáját. Azt a mindenségét. Az csak körülbelül, az csak körülbelül, igen. Mert hogy a lenke felismerhető volt, hogy ez egy női koponya? Felismerhető volt, vörös haja volt, hullámos, vörös haja. Megmutatod, hogy hol van? Természetesen, De pontosan. jó, nem mondod, hogy egy ennyire közel van. Szóval valahol ezen a részen. Hát figyeljetek, az óriási lenne, hogy hetek óta ide járunk már, és ennyire közel van. De hozzám. akkor is már csak csondarabok voltak. Bármi van meg belőle, az már szerintem az nekünk jó. Nem volt mélyen. Nézd meg, ez lehet csont? Kérlek szépen. Nem. Nem. Jó. Figyelj, ez ilyen egyébként. Telik múlik az idő, és az ember egy csomó dologra rosszul emlékszik. Elviekben itt kellene lenni. Nem, ez is kő. Egyelőre semmi? Nem, én akkor is azt mondom, hogy itt volt. Teljesen le volt csupaszodva. Csak csondarabok voltak. Nyelven? Aláírom, csont. Ez csont? Csont. A csont nélkül megtaláltad. Ez nem a koponyából való. Ez az. De az. Koponyából? Persze. Van még egy? Jönnek a darabok. Jönnek. Megmentetted a becsületét. Meg. Illetve nem, mi mentettük meg a tiédet. Le is szakadt a vízről, most feláshatom. Megnézték volna, nem találunk semmit, és Igen. akkor azt mondták volna, hogy mondtam, hogy megőrült. Mondom, megfattant a csaj tényleg. Tehát, és oda ment, és ott előadta magát, hú, de kellemetlen. Jézusom, ott jön, ne köszönj. Nekem kellemetlen. Figyelj, zseniális, mert megvan. Tök igazad volt. Ennyire porózus maga már a csontnak az elme. Tehát, hogy esik szét. Nagyon rossz közegben volt eddig végig. Elég hányattatott sorsú koponya, tehát hogy ide-oda pörgették, ide-oda gurult, állítólag még ki volt téve ide a falu szélén is valami Póznára, meg nem tudom, mint Olivier Cromwell annak idején, tehát hogy az egész koponya valószínűleg így évtizedeken keresztül pusztulhatott. Tehát, hogy azért ne csodálkozunk rajta, hogy ha ennél több nem derül, vagy nem kerül már elő belőle, mint ami ebben a kis szitában van. Meg oda kerül, ahova egyébként kerülnie kell, és nem pedig a fal mellé lesz majd beásva. Igen. A csontok és a leletek már megvannak, most következhet az elemzés. Azt esetleg mondjuk egy specialista meg tudja állapítani, hogy mondjuk ez egy csizmának vagy egy cipőnek lehetett a talpa, sarka, mert ugye itt egy katonemberről beszélünk, Tikos István esetében. Tehát, hogy a csizma az egyetlen nem lenne meglepő. Nem, egyáltalán nem lenne meglepő, és valószínűleg tartom itt a maradványok alapján. Ez egy gumitalpa, hogyha jól látom, még részben olvasható rajta a gyártója, ez pálma. Egyébként, ha megfigyeled, nagyon el volt kopva, tehát nem egy prémium darabot raktak az öregre. Tényleg? Teljesen kikopott a talpa. És ez egy természet, tehát ez nem egy rágás, ha megnézed, ez kikopott. Lyukas csizmával tömedték el szegény ezredesünket, és lehet, hogy ez egy kis plusz adalék. Igen. Hogy nemes emberek voltak, de sajnos már nem olyan helyzetben voltak. Ha összeadjuk a lyukas talpú cipőt és az aranyozott gyűrűt, hogyha én ezeket a tárgyakat anélkül látnám, hogy elmondtátok volna a háttértörténetét, akkor azt mondanám, hogy egy alsó középosztálybeli temetkezésnek a mellékletei, vagy egy elszegényedett ilyen tiszti családnak a hozzátartozói, de alapvetően azon látszik, hogy egyáltalán nem voltak már abban a tehetős nagybirtokosi helyzetben, mint ami a státuszukból kifolyólag feltételezhető lett volna a korszakban. És most vissza Magyar Nándorra, ahol már messziről hallatszik. Leventék nekiláttak a kripta tetejének. A fiúk éjjel-nappal dolgoznak.
Hát ahogy látjátok, készül az új tető. Nekünk ugye nem az volt a célunk, hogy egy teljesen új tetőt készítsünk, hanem az, hogy ezt az ázást, pontosabban ezt a hatalmas lukat, ami itt volt ennek a vadonatúj szerkezetnek a helyén, ezt megszüntessük, és ezzel gyakorlatilag megakadályozzuk a víznek a bejutását a kriptába, és ezt sikerült megoldani, de még mindig nem vagyunk kész, úgyhogy még itt azért fognak majd bekövetkezni mindenféle változások, és még jobb lesz a tető, de ez nem egy végleges megoldás, hanem csak egy kis ráncfelvarrás, egy kis elsősegély. És ha már felmásztam a padlástérbe, nem bírtam ki, hogy egy kicsit ne tegyem rendbe. Hát, ha előkerül még valami érdekes. Elképesztő mennyiségű por, meg kosz, meg mindenféle, szerintem ilyen madár, meg kisemlős ürülék, meg mindenféle ilyen dzsuvák vannak itt, de mindenképpen szeretném ezt kitakarítani. Amíg én a padláson ganézok, addig Gergely talajradarral vizsgálja át a kripta környékét, Benni és Anna pedig a Lira florétől 2 őshonos fafaj ültetésének lát neki a kápolna előtt. Ráadásul nem is akárhogyan. A fák igazi all-inclusive ellátást kapnak, érett marhatrágyát, mikoriza gombát, perlitet és talajoltó baktériumokat, hogy szépen megeredjenek. Gergely önkéntes földmérőként vállalta a talajradarozást, mert régóta kering a szóbeszéd, hogy valahol itt egy másik kripta is rejtőzhet. Na, találtál valamit elviekben? Igen, az előbb mentem csak egy kört itt az épület körül, meg itt a környezeténbe, és itt ez a kis domb, amit látunk. Ez a rész? Ez izgalmas lesz, igen. Te milyen tekintetben lesz izgalmas? Tehát úgy tűnik, hogy üreg van alatta? Azt nem tudom, hogy ürege, én itt anomáliát látok a kijelzőn, és az alatt, ott, ahol a domb van, ott láttam, úgyhogy megnézem, és majd laptopon tudom megmondani, hogy üreg vagy micsoda. Az igazán fontos dolgok azok ott történnek, mert hogy fát ültetünk. Milyen fát? Nagylevelű házfát hoztunk. Aha. Tipikus magyar fafajta, a falukban gyakran ültették, főtereken, alatta összeültek az emberek, gyűltek, úgyhogy bízunk benne, hogy itt is jó helye lesz. Azért ezeknek a szép fáknak, amikor ez kiteljesedik, az a habitus, az a megjelenés, az azért ad egy szép képet. Nyugtassatok meg, ez az érett marhatrágya, és nem én. Az meg nincs kibontva. Ja. Atya Isten, mekkora öngolt rúgtam. Ha elültetsz egy facsemetét, akkor rettenetesen meg kell öntözni, tehát kifejezetten ilyen iszapossá kell. Úgy is mondjuk, hogy be kell iszapolni a növényt. Szerintem egy 50 litert biztos, hogy megkap egy fa. Ideális esetben még annál több is lehetne. Szerintem egy 10 év múlva azért alá lehet már ennek ülni. Na, hát ez a rész is befejeződött. Van itt még bőven munka, de a lukat azt eltüntettétek. És nem volt egyszerű. Nem, de sikerült, hát így sikerült. Igazából a probléma nagy része az meg lett oldva, a víz már nem jut be, maga a szerkezet így már nem fog ázni. Nem egy végleges állapotot szerettünk volna itt előállítani, hanem egyszerűen meg szerettük volna szüntetni ennek a résznek az ázását, és ez szerintem tökéletesen sikerült, és nagyon szépen köszönjük. Így van. Mi köszönjük. Gyertek máskor is. Jövünk. Amíg Leviék összepakolnak, Gergely már a számítógépen rakja össze a talajradaros mérés eredményeit. Itt van egy hosszú, sötét sáv, ez 6,20 méter és 1,30. Ez szerintem sírok lehetnek, meg olyan, mintha itt föl lenne osztva ez 3 részre. Méret alapján ott elférne 3 sír, de ez az, amit régészeknek azt mondanám, hogy itt érdemes ásni. Nem tudom megmondani, hogy ez pontosan mi lehet. Kriptára utaló jelet találtál? Sajnos nem. Egy legendával kevesebb. Igen. Magyar Nándor. Na hát erre a pillanatra vártunk. Már jó ideje. Ugye hetekkel ezelőtt, amikor ide jöttünk, akkor körülbelül ezt képzeltük el. Szerintem elégedettek lehetünk. Mert hogy visszakerülnek a csontok, és hát némiképp méltóbb körülmények közé kerülnek, mint akkor voltak, amikor ide jöttünk, és hát ez a célunk, ezért jöttünk ide, ezért létezik a Bozott Brigád, ezért csináltuk ezt a műsort. Tikos István és Hódosi Bende Lenke visszatért.
Én azt gondolom, hogy mi megtettünk mindent, amit megtehettünk most már tényleg. Nyugodjatok békében. Tartsatok velünk, hype-oljatok, lájkoljatok, kommenteljetek és iratkozzatok fel. Ha pedig fontosnak tartjátok a munkánkat, támogatásotokkal is segíthetitek a Bozót Brigád küldetését. A linket megtaláljátok a kommentben.